A személyes találkozáshoz sokszor az intézmény az segítséget tud adni, egy keretet biztosít. Mindig az intézményre úgy gondolunk, mint valami arctalan, személytelen dologra, de itt mi Pécsen úgy gondolkozunk az egyházmegyei intézményről, mint az a keret, amely biztosítja a lehetőséget a személyes találkozásoknak. És egy ilyen személyes találkozás az, ami itt most megtörténik, megvalósul. Nincs nagyon meghatározott koreográfiánk, tehát ez egy kötetlenebb, barátibb beszélgetés lesz, és András hozott gitárt, még lehet, hogy kicsi énekel és muzsikál, vagy még központozzuk. Amikor már nincs mondani valónk, akkor zenélünk. És akkor kérdezem, hogy elég volt-e eddig fenntartani a... Jó, tehát beállt a kamera, és akkor elkezdenénk ezt az estet, tehát nagyon nagy szeretettel köszöntek benneteket, le kell üljek. És először arra kérném meg Mário atyát, hogy mondja el, hogy mi a jelentősége ennek az enciklikának, hiszen a sajtóból és mindenhonnan, ahol ez megjelent, tehát politikai hírekben is, ugye arról értesültünk, hogy hát ez valami egészen páratlan és példátlan dolog, és Ferenc pápa megint egy hatalmas meglepetéssel és nagy dobással szolgált. Ez így van? Mi ez? Mit kell erről tudni? Valóban ez a hír róla, és hát ez nem alaptalan. Tegyük hozzá azt is, hogy elég régóta be van harangozva, hogy lesz ez az enciklika. Tehát már egy jó 2 éve hallani ezt a hírt, hogy a pápa egy ökológiai enciklikát fog írni, és hát ez ugye mindenkinek rögtön fölkeltette az érdeklődését, hogy ilyet még pápa nem írt. Most, hogy megjelent ugye júniusban, és hát mostanáig a fordításával foglalkoztunk, azt azért mondanám, hogy ugye ennek az az alcíme, tehát Laudato Si, áldott légy, ez a Szent Ferenc nap himnuszának a kezdő szava, és többször ismétlődő ilyen vezérszava. Az alcíme viszont az enciklikának az, hogy közös otthonunk gondozásáról. És ez azért lényeges, mert végső soron mégsem egyszerűen egy ökológiai enciklikáról van szó. Tehát nem egy olyan dokumentumról, amelyik most akkor azt mondja el, hogy hogyan gyűjtsük a szemetet, és nem tudom, hogy mit csináljunk a globális felmelegedéssel, hanem inkább arról van szó, hogy a pápa először is azt már régóta lehetett tudni, hogy ebben az enciklikában össze fogja párosítani az ökológia és a szegények kérdését. Ezen senki sem csodálkozik, mert ugye mindjárt a megválasztása után 1-2 nappal a médiának ugye tartott egy ilyen sajtótájékoztatót, és ott rögtön mondta, hogy ő emiatt választotta a Ferenc nevet, 2 okból. A teremtéssel való viszonyunk, meg a szegények előtérbe helyezése érdekében. Tehát ő nem fog az ökológiáról beszélni a szegények nélkül, és hát az is látszik már, hogy fordítva sem, ez ebből az enciklikából kiderül, hogy ő neki ez nagyon együtt van ez a 2 téma. Ő dél-amerikai, és az alapvető újdonság az, hogy eleven, ami nekünk furcsa és új, és ami az enciklikának is szokatlanságát adja, hogy ő egy vállaltan, határozottan nem európai szemmel néz meg olyan kérdéseket, amiket eddig úgy megszoktuk, hogy hát magunk között beszélünk meg. Beszéltünk róluk, csak magunk között beszéltük meg. Most ebben a dél-amerikai szemléletmódban sok minden egész másképp néz ki. Csak egy nem az enciklikához tartozó, hanem egy ilyen élményszerű momentum. Ugye biztos sokan emlékszünk rá, hogy amikor megválasztották Ferenc pápát, fölszállt a fehér füst, kijött a Szent Péter bazilika erkélyére, és akkor ugye mondta az első pár szót, és akkor aztán mikor áldást adott, előtte, emlékszünk rá, hogy először meghajolt a Szent Péter térnél álló tömeg felé, és mondta, hogy most először kérlek, hogy imádkozzatok ti értem, és akkor úgy adom aztán rátok az áldásomat. Hát ezen mindenki teljesen ledöbbent, és fú, aztán micsoda fantasztikus. Másnap én ekkor éppen Rómában voltam, ugye a Lateráni Egyetemen, a 2. événél tartottam ennek a posztgraduális képzésnek, és másnap megyek be az egyetemre, és akkor a dél-amerikai évfolyamtársaim, hát persze mindenki erről a témáról beszélt, és mondják a dél-amerikaiak, hogy hát igen, ez egy szép gesztus volt, na de hát ezt minden pap megcsinálja Dél-Amerikában a mise végén.
Tehát, hogy az, hogy előtte ott meghajol, imádkozzatok értem, és utána adok áldást, ez egy teljesen természetes gesztus. Nekünk Európában egy fantasztikus ötletként, vagy nem tudom, egy ilyen elemként hatott, de ezt nem azért csinálta a pápa, mert ő most valami nagyszerűt akar csinálni, hanem hát ez természetesen jön belőle. Na most ebben az enciklikában is látszik, hogy ő egyszerűen hozza azt a szemléletmódot, ami benne a hosszú tapasztalata alapján kialakult, és ami sokszor hát érdekesen interferál a mi európai nézőpontunkkal. Elég sok olyan mozzanat van ebben a szövegben, amire mi a magunk beidegződéseivel azt mondjuk, hogy de hát ez marxista. Na most ő pedig mindig azt mondja, amikor ezt mondják neki, ezzel vádolják, vagy ezt mondják neki, hogy ő kommunista, marxista, baloldali, hogy miért a szegények melletti kiállás az marxizmus? Nem, az egyszerűen az embertársaink komolyan vétele. Tehát ilyen értelemben van egy nagy frissesség számunkra legalábbis, az egész egyház számára egy nagy frissesség ebben az enciklikában. Nem radikálisan új dolgok, hanem egy radikálisan új nézőpont. Pontosabban még nem is a nézőpont. Én azt gondolom, hogy mindaz, amit itt a pápa leír, azt tulajdonképpen II. János Pál és 16. Benedek már tanították. Annyi történt, hogy Ferenc pápa azt mondta, hogy most már hallottuk a meghívást, hallottuk az elméletet, és akkor most gyerekek, gyerünk, csináljuk. Kezébe veszi a zászlót, és elindul. Aztán akkor aki jön. Tehát Ferenc pápának igazából ennyi az újdonsága, de ez egy nagyon fontos újdonság, hogy azt mondja, hogy gyerekek, mindennel tisztában vagyunk, akkor most mit csinálunk? Hogy gyerünk, valósítsuk meg. Tehát amikor ebben az enciklikában néha olyan egészen radikális, határozott kijelentéseket tesz a mai fennálló gazdasági, társadalmi, politikai világrendről, akkor ő egyszerűen csak levonja annak a következtetéseit, amit egyébként mind tudtunk, hogy a szegények mellé kell állni, hogy igazságosabban kell élni, hogy nem fenntartható sem az ökológiai, sem a gazdasági világrendszerünk, és valami nagyon radikálisan változtatni kell. Van egyébként az enciklikának egy másik vonulata, ami talán inkább az egyházban benfentesek számára jelent sokat, de nagyon sokat, az olyasmik, például az idézetei. Megszoktuk, hogy pápák enciklikában, ami ugye hát az egyik legmagasabb rangú pápai dokumentum típus, enciklikában pápák eddig körülbelül egyházatjákat, szenteket és pápa elődeiket idézték. No, hát ennek a dokumentumnak a végén a fordító, az Endre, Tőzsér Endre csinált, szerencsére nagyon jól tette egy névmutatót, amiben kigyűjtötte, hogy ki mindenkit idéz a pápa. És ez a névmutató úgy kezdődik, az első név benne Ali al-Khawwaz. Ez egy muszlim, szufi gondolkodó, és a pápa ott idézi, ahol először 16. Benedek pápát idézi arról, hogy mi az ember, Isten és a természet viszonya, és utána ugyanerre a gondolatra hoz egy idézetet egy szufi gondolkodótól. Aztán idézi Paul Ricoeur-t, idézi Teilhard de Chardin-t, nem volt szokás ezeket a szereplőket korábban ilyen szinten idézni. És ami még nagyon fontos, hogy a II. Vatikáni zsinat óta egy teológiai diskurzus zajlik arról, hogy jó, kimondtuk, hogy a püspökök kollégiuma az önmagában is az egyháznak egy tekintélye, de most miben is áll ez a tekintély, ha egy nemzet vagy egy terület püspökei összegyűlnek és valamiről véleményt nyilvánítanak, annak milyen teológiai rangja van egy ilyen megszólalásnak. Ez ugye eddig nem volt eldöntve. No, Ferenc pápa ebben a dokumentumban 19 nemzeti vagy területi, regionális püspöki karnak a dokumentumaiból idéz. Tehát nem egyet óvatosan beemel, hanem 19 különbözőtől idéz, van amelyiktől többször is. Tehát ezzel ő például letette a voksát amellett, amit ő nyilván Buenos Airesből nagyon régóta nagyon jól lát, hogy mennyit kiabáltak ők onnan messziről, hogy vegyetek már minket észre Rómából. Most ő van Rómába, és most szeretné észrevenni a dominikai püspöki kard, az új-zélandi püspöki kard, tehát azt a sok bölcsességet, amit a helyi szinteken lehet megtalálni. Mert van olyan bölcsesség, amit fentről, tehát messziről nézve, globális áttekintésben lehet megtalálni, de van olyan, amit viszont a valóság közvetlen közeléből nézve. Tehát ez egy fontos dolog, és hát még az, hogy a pápa ugye, használja itt az elődeinek
az ökológiai kérdésről mondott hát fő gondolatait, kulcsszavait. 16. Benedeknek a humán ökológiának egyfajta értelme volt, értelmezése volt a fő gondolata erről. II. János Pálnak pedig az ökológiai megtérés szókapcsolat. Mind a kettőt használja Ferenc pápa is, plusz még bevezeti az átfogó ökológia kifejezést, amin ő azt érti, tehát nem meg akarja változtatni az ökológia szaktudományát, hanem azt próbálja mondani, hogy most már elég sok tudás, szemlélet, tapasztalat földgyűlt az elmúlt ökológiai évszázad, mondjuk így, kutatásai során. Egyébként ugye a pápa nem különbözteti meg annyira a nyugati nyelvekhez hasonló, tehát a nyugati nyelvek szokása szerint ő egyszerre beszél a szaktudományról, meg a környezetvédelmi mozgalomról, amikor ökológiát emleget. Mi magyarok ezt egy kicsit pontosabban megkülönböztetjük, tehát mondjuk az, hogy környezetvédelem, és akkor azon nem értjük a szaktudományt viszont. Na most ő viszont ezt az ökológiai szemléletmódot szeretné egy átfogóbb szinten megvizsgálni, hogy lehet-e ilyen fenntarthatóság, erőforrás, felelősség, igény és szükséglet megkülönböztetése. Tehát ezekkel a tipikus ökológiai fogalmakkal mit lehet kezdeni, hogyha nem csak az élőrendszereket, tehát mint biológiát vizsgáljuk, hanem az emberi társadalmat is. Tehát tulajdonképpen a pápa a 20. századnak egy jellegzetes gondolkodásmódjával, az ökológiai gondolkodásmóddal egy új összképet próbál adni az egész emberiségről, és hát elég radikális és konkrét gyakorlati következtetésekre jut, hogy akkor viszont most itt változtatnunk kellene sok mindenen. Köszönjük szépen, fontos, hogy legyen egy képünk rá, hiszen kevesen olvashatták ezt, különösen magyarul. Az enciklika az azért egy olyan műfaj, ahogy Mária atya mondta, hogy befelé szól. Tehát az egyházon belül, az egyház tagoknak mond valamit, de nem ez az egyetlen enciklika a katolikus egyház fők által kiadott enciklikák közül, amelyik általában szól az emberiséghez. Tehát itt kifejezetten, világosan először általánosságban, vagy mindenkihez szól, minden jó akaratú ember, ez általában így szokták fogalmazni, minden jó akaratú emberre rossz akaratokhoz nem szoktunk szólni, mert hiába szól, mert a rossz akarat az úgy értelmezi, amit mondunk, ahogy mi nem szeretnénk. Tehát a jó akaratúakhoz szól. És csak utána jön ez a teológiai nézőpont, ami szinte még bocsánatot is kér, hogy most akkor áttér egy teológiai, egy belső beszédmódra, ahol valóban ugye ezeket a szerzőket például, tehát én a Chardinnél meglepődtem, hogy akkor Chardint ilyen módon most rehabilitáljuk. Teilhard de Chardint, azt a jezsuitát, aki körül nagyon komoly viták folytak, hogy mennyire eretnek vagy nem. De én most oda térnék vissza, hogy azt mondtad, ez fontos megállapítás volt, hogy ugyanez az enciklika egy folyamatnak a szerves része, tehát valójában ez az egyház társadalmi tanítása, amit megfogalmaz most egy kicsit más szempontból a pápa. De hogy eddig ez megfogalmazódott, az elveket lefektették, II. János Pál, 16. Benedek, de most eljött Ferenc pápa, aki azt mondja, hogy na jó, akkor most csináljuk meg. De ezt nem tudom, engem nagyon érdekelne egy olyan nézőpontból, amelyik nem ennyire egy teológiai, egyházias, belső nézőpont, hogy ez egy reális elvárás, hogy most akkor, tehát hogy valóban úgy látjuk, hogy akkor most meg is fogjuk ezt csinálni, mert nem Ratzinger mondta, hanem Bergoglio, tehát hogy mi itt? Vagy te hogy látod például a pápának, aki ugye nagyon, nagyon is a média figyelem központjában áll, hogy hat az a világra, amit ő mond? Az is működik már? 1-2. Működik. Nekem egy ismerősöm hívta fel erre a figyelmemet, erre a készülő kiadványra, ami most ugye már megjelent. 1 hónappal ezelőtt körülbelül, és ő azt mondta, hogy ez egy olyan radikális állásfoglalás, amilyet
ő még nem olvasott soha ilyen súlyú személytől. Tehát valószínűleg pont az, amiatt fog ez működni, tehát és nyilván ez az, hogy az emberek gondolkodását globális méretekben valamilyen módon talán a vélt helyes irányba tereljük, vagy tereljék a világ véleményformálói, az egy hosszabb folyamat. De pont azért, mert egy ilyen súlyú személyiség szólal meg, ez valószínűleg gyorsíthatja ezt a folyamatot, ugyanis nincs sok időnk. Ez kiderül ebből. Nekem egy olyan ismerősöm, egy filozófus ismerősöm hívta fel a figyelmet erre, aki azt mondja, hogy tehát ez egy olyan radikális kijelentések van, Mário atya már mutatta nekem, esetleg, tehát hogy olyan, a fennálló világrend, ahogy jelen pillanatban működik a világ, ez a bőrünkön érezzük, ez benne van a levegőben, hogy ez valamilyen módon fenntarthatatlan. De soha senki nem kérdőjelezi meg azt a berendezkedést, ami alapján működünk, ami alapján a hétköznapjainkat éljük, és nyilván mi Európában ebből nagyon keveset is észlelünk, hiszen egy ilyen viszonylag, mondjuk úgy, hogy a komfortzónánk az viszonylag nagy, tehát hogy nem nagyon látjuk azt, hogy hogy éppen mit csinálunk ezzel a földdel. Néha vannak ilyen ijesztő fotók, meg mit tudom én, de alapvetően nagyon sokszor egyébként 10-15-20 éves fotókat nézünk, például amikor természeti tájakat nézzük, és megdöbbenve látjuk, hogy az a 10-15 évvel ezelőtti gyönyörű természeti táj az ma már nem úgy néz ki. Tehát mert lebetonozták, vagy összeszemeltelték, vagy tönkretették, stb. Ugye vannak megdöbbentő fotók Kínáról, hogy mi történik ott, de senkinek nincs fogalma se arról, hogy valójában egy földrésznyi országban milyen óriási környezetrombolás zajlik. Szóval, hogy azt gondolom, hogy és akkor azt gondoljuk, hogy ez egy ilyen úri hobbi. Ugye nagyon sokszor például a magyar politikában a környezetvédelem képviselete az minimális. Azt látjuk, hogy a politikai döntésekben ez egy ilyen úri huncutságnak lett minősítve ez az ökológiai gondolkodás, lesz egy új atomerőművünk, stb. Azt gondolom, hogy ebben a pillanatban ez egy nagyon fontos, Magyarországon is nagyon fontos állásfoglalás. Hadd tegyek föl, mindjárt felolvasod ezt. Neked egy kicsit másképp hadd tegyem föl ezt a kérdést, hogy ebben az enciklikában Ferenc pápa igaziból tehát, és ezért mondják talán, hogy marxista, ezeket a multinacionális vállalatokat teszi felelőssé leginkább a környezeti károkért, az erkölcsi károkért, mindazért, amiért ez a világ élhetetlen most. Azért, tehát persze a végső soron de alapvetően magát a rendszer teszi felelőssé, amely kitermeli ezeket a saját működési logikája alapján kitermeli ezeket a multinacionális vállalatokat. Így van, és az a kérdésem, hogy ennek a rendszernek részei és mozgatói az államok vezetői, meghatározó politikusok. Például az Egyesült Államoknak a vezetői, ahol most Ferenc pápa jelen van, de az enciklikában egy szót nem olvastam arról, hogy az egyes államoknak a felelősségét, vagy a politikusoknak a felelősségét, vagy nem emlékszem, hogy olvastam volna. Mi együtt néztük, van egy... Akkor azt olvast fel. Olvast fel, légy szíves. Több is van. Tehát többször is kifejezetten, most azt a bekezdést most nem tudtam előkeresni, most felolvasom azt, amire András is utalt, mert már együtt megnéztük. Az 57. pontban van, amikor arról beszél a pápa, hogy elég aggasztó a jövő olyan szempontból, hogy a erőforrások szűkössége miatt háborúk és milyen szörnyű háborúk törhetnek ki. És akkor azt mondja, hogy nagyobb odafigyelésre van szükség a politika részéről azoknak az okoknak a megelőzésére és kiküszöbölésére, amelyek ezekhez a háborúkhoz vezetnek, de azt mondja, a pénz világához kötődő hatalom az, ami leginkább ellenáll ennek az erőfeszítésnek, a politikai elképzeléseket pedig általában nem nagy távlatokban fogalmazzák meg. Miért akarna ma bárki is megtartani egy olyan hatalmat, amelyre csak amiatt fognak emlékezni az emberek, hogy képtelen volt beavatkozni, amikor sürgős és szükséges lett volna? Én azt gondolom, hogy itt a pápa egyszerre gondol egy világszintű
hatalomra, de hát az ma gyakorlatilag nemzetállamok vezetésében manifestálódik. Egy másik helyen, amit most itt nem tudom hirtelen föllapozni, de ott kifejezetten arról beszél, hogy a regionális politikának egy másfajta, de kiiktathatatlan felelőssége van, és itt a regionálison mondjuk ott ezen érti ott a nemzetállamokat. És hát eléggé egyszerre beszél a politikáról és a gazdaságról, de a 198. pont az egyik, amikor fordítottuk, azt éreztem, hogy na, itt ad egy pofont a politikának, és még azzal lenődötte visszakézből a gazdaságnak is. Azt írja, hogy a politika és a gazdaság általában egymást szokták hibáztatni a szegénységért és a környezet pusztulásáért, de amit várunk tőlük, tehát itt most a pápa, mint a mi nevünkben föllép a gazdaság és a politika elé, amit várunk tőlük, az, hogy ismerjék el saját hibáikat, és találják meg az együttműködés közjót szolgáló formáit. Míg egyeseket csak az anyagi haszonszerzés nyugtalanít, mások pedig megszállottan arra törekszenek, hogy hatalmukat megőrizzék vagy növeljék. Addig kizárólag háborúk és tisztességtelen megállapodások fognak maradni, ami leginkább a gyengéket fogja sújtani. Na, ez egy ilyen tipikus bekezdés az enciklikából. Én azt gondolom, hogy itt én nem emlékszem, a multinacionális vállalat szót lehet, hogy leírja, igen, de nem az, tehát ő nem dönti el ebben az enciklikában, hogy ők a bűnösök. Pont ez a gond sokszor a környezeti mozgalmakban, vagy azokhoz csatlakozókban, hogy megtaláltam a bűnöst, ő az, kipécéztem, és akkor most őt szidom. Én azt gondolom, hogy pont ezt kerüli el itt a pápa, tehát ő sokkal inkább annak a struktúrának a működéséről beszél, ami politika, gazdaság és sok minden más emberi társadalmi jelenség mögött egyszerre ott áll, és azt akarja kimutatni, hogy ennek mindegyik területen meg kéne változnia. Tehát amit mondasz, én is azzal egyetértek, hogy hát nagyon-nagyon fontos, hogy ki beszél. Tehát ugye a pápa megszólal, akkor arra jobban odafigyelnek, mint hogyha mi itt most azt mondjuk, hogy ne szemeteljünk, tehát ez más, mint hogyha azt a pápa mondja, mert utána hivatkozhatnak rá. Például ez megtörtént, ugye van egy gyűjtemény, a Magyar Kurír összeszedte azt, hogy melyik politikus, vagy ENSZ, nem tudom, megbízott akárki, hol hivatkozik az interpellációiban erre. Ennek óriási jelentősége van. Ezen kívül, tehát ez az a mód, ahogyan ez képes esetleg átformálni szerintetek ezt a rendszert, ami viszont nagyon erős. Tehát ez a rendszer valószínűleg, hogyha nem találunk ki sürgősen valamit, ez önmagától fog összeroskadni. Tehát alapvetően pont arról van szó szerintem, hogy ennek a rendszernek a logikája termeli. És ez nyilván, ez bizonyos értelemben a marxizmust írja le először, vagy kísérli meg leírni, téves következtetésekkel, vagy nem, de... Egy nagyon gyenge antropológia miatt. Szóval, és nyilván ezért fogják rá, hogy balos meg marxista, de nézzük meg azt, hogy valóban, hogy milyen logikával működnek a multik, lásd Volkswagen, ugye az aktuális példa, vagy milyen vezetőink vannak, tehát ez tulajdonképpen a politikai osztály és a gazdasági elit az bizonyos értelemben én azt gondolom, hogy ki lehet ezt jelenteni, hogy egy olyan szelekció mentén jön létre, amilyen szelekció azokat az embereket juttatja a fejünk fölé, akik lelkiismeret nélküli technokraták. Tehát lélektelen technokraták, bizonyos értelemben azt is lehet mondani, hogy pszichiátriai esetek. Ezt kimerem jelenteni. Tehát, hogy olyan típust részesít előnybe, mind a gazdasági vezetés, mind a politikai vezetők kiválasztásánál, ami nyilván óriási terbíró képesség, jó kommunikációs képesség, lelkiismeretlenség, és egy csomó olyan dolog, olyan tulajdonság alapján kerülnek ezek az emberek fölénk, akik viszont életveszélyesek. Mert nincs felelősség bennük, nem tudnak hosszú távon gondolkodni, és nincsen távlatosság az életünkbe, tehát senkinek nincsenek tehát nem tudunk pontos arról azért, mert nem is lehet felelősséggel 20-30-40 évre előre nyilatkozni, ezért senki nem is tud ilyen
mert ez nem utópia, ez egy belátható időtávlat, tehát még ez ember élet fele. Tehát, és lehet, hogy pont azért van egy-két politikusnak sikere, mert legalább úgy csinálnak, mintha lenne ilyenjük. Nincsen egyébként, mert általában, ha van is, akkor is általában egy-egy rövidtávú döntés, ez pillanatokat fölülírja, és ahhoz átszabják utána, meg átszínezik az épp aktuális üzenetet. Elég, hogyha, mit tudom én, de jó, nem mondok példákat, tudjátok, miről beszélek, vagy tudják önök, miről beszélek, átadom a szót. Szóval én erre gondoltam. Tehát, hogy alapvetően azt gondolom, hogy ezt a logikát kell fölismernünk, és az nagyon fontos, hogy ez az elit nem fogja leváltani magát. Erre a technokrácia uralmára, itt akkor mondanám is, hogy ő mit ír a pápa, mert érdekes ez a gondolatmenet a 108. pontban, mert azt mondja, hogy nem gondolhatjuk, hogy fenntarthatunk egy más kulturális paradigmát, miközben eszközként használjuk a technikát, mert már a technokratikus paradigma olyannyira uralkodóvá vált, hogy nagyon nehéz eltekinteni az általa kínált lehetőségektől, és még nehezebb úgy használni azokat, hogy e paradigma logikája uralkodna rajtunk. Kultúra ellenessé vált, ha valaki olyan célokkal rendelkező írástílust választ, amely legalább részben független a technikától, annak költségeitől és tömegtermelő hatalmától. A technika ugyanis tényleg igyekszik elérni azt, hogy vaslogikáján semmi nem maradjon kívül. Egyébként itt utána egy olyan idézetet hoz, amit Romano Guardini írt 1930. Tele van Guardini idézetekkel. Igen, nagyon sokszor idézi. És akkor még az, hogy megmutassam neked a kormányokról szóló 178. pontban megtaláltam. Azt mondja, annak a politikai magatartásnak a drámája, amely azonnali eredményekre törekszik, és amelyet a fogyasztói szemléletű rétegek is fenntartanak, ez fontos, hogy nem lehet csak fölülről őket elpáholni, kiprovokálja a rövidtávú növekedés szükségességét. Választási érdekeiknek megfelelően a kormányok nem egykönnyen merészelik bosszantani az embereket olyan intézkedésekkel, amelyek hatással lehetnek a fogyasztás mértékére, vagy veszélyeztetnék a külföldi befektetéseket. Tehát itt azért ez eléggé egyensúlyos, és hát elég erős kifejezés, a nem igazán merészelik bosszantani a választóikat kijelentés. Viszont amit még az előbb mondtál, András, ahhoz még, mert ez nagyon ide kapcsolódik, és arra is vonatkozik, hogy mennyire tud ez hatni. És ez most egy lelkipásztori megfontolás, vagy egy lelkipásztori teológiai megfontolás, hogy sok környezeti mozgalom eljut odáig, hogy fölismeri, hogy ilyesféle alapvető változtatásra lenne szükség, rá kéne venni nem csak egy-egy embert, hanem a társadalom nagyobb csoportjait, hogy stb. És hát ez ugye megfogalmazódik azokban az elvekben, hogy gondolkodj globálisan, cselekedj lokálisan. Csak ugye ott akad meg a legtöbb környezeti mozgalom, hogy na jó, de hogy veszem rá az egyes embert globális gondolkodásra? Tehát ez kicsit fából vaskarikainak is tűnik, hogy képes vagyok én egyáltalán egy globális átlátó képességre. Na most itt mondanám azt a megfontolást, hogy ha ezzel a szemmel nézzük az egyház 2000 éves történetét, akkor azért felfedezhetjük azt, hogy tulajdonképpen mi 2000 éve ezzel kísérletezünk valami módon, hogy azt az embert, aki olyan átlátó képességű, amilyen, olyan képzettséggel rendelkezik, amilyennel, tehát itt most lehet gondolni akár a középkori falusi plébániák nagyon egyszerű emberei, de még ma is egy nagyon egyszerű emberre, közösségre, tudva ezeket a korlátaikat, az egyház mégis azt bevállalja, hogy vasárnapról vasárnapra, sőt napról napra egy nemhogy globális, de transzcendens távlatú gondolkodás móddal bombázza őket, itatja át, újra és újra ismétli, hát az evangéliummal. Tehát ami azonban mégiscsak, hogy meg tudjuk érteni, hogy hozzá tudjunk szólni, vagy bármit elsajátítsunk belőle, az megkíván egyszerűen az evangélium globális gondolkodásmódú, sőt, transzcendens. És láss csodát, szóval azért azt mondom, hogy elméletileg lehetetlen, és gyakorlatilag valami mégis átmegy belőle. Tehát valamiféle szemléletformálás ezzel a nagyon kitartó, meggyőződéses, folyamatos áztatással valahogy mégis beszivárog. Az biztos, hogy nincs nagyon erre időnk, tehát nincsenek hosszú nemzedékek, amelyekkel most ezt a munkát most kezdhetnénk el végezni, viszont épp azért tartom fontosnak ezt, hogy az egyház azért ezt már egy jó ideje végzi. Legalábbis ezt
ezt a típusú próbálkozást, ezt ismerjük. Tehát a mi problémánk is pont ez, hogy lehet az embert egy ilyen globális gondolkodásra rávenni, és itt azt hiszem elérkezünk egy olyan teológiai mozzanathoz, hogy az egyház beszél a misztériumról, és azt sokszor hittitoknak szoktuk fordítani, csak hogy ez elég félrevezető, mert a titok az, amit meg tudnék érteni, de elrejtik előlem. A misztérium viszont valami olyasmi, amit eleve nem vagyok képes megérteni, és mégis tudtomra adják. És szerintem erről van itt szó, hogy ezt a globális gondolkodásmódot nem lehet megkövetelni senkitől, viszont mégis fel lehet kínálni. És valamiképp az ember olyan, és itt jön a teremtettségünk és a transzcendens vonatkozásunk, hogy az ember olyan, hogy nézd már oda, hat. Hát elvileg nem működhetne, és mégis valami működik belőle. Ezzel kapcsolatban, és mindjárt átadom a szót, amit említettél, a tér és az idő fogalma kapcsán van egy megfontolandó filozófiai megjegyzés ebben, tehát végülis ez egy rendszerkritika, egy kultúrkritika, egy technokrácia kritika ez az egész, és azt mondja, hogy a teret akarja uralni a hatalom, hatalmi tereket hoz létre, és feláldozza az időt. Holott az idő az fontosabb a térnél, és a politika az mindig ugye ezekben a rövid távú időkben gondolkozik, amíg a hatalmat megszerzi, gyorsan is fönntartja, és hát ez így nem mondja ki, de ezt lehet úgy is érteni, és én, mint ilyen provokátor most itt, úgy is fogalmazom akkor meg, hogy ebbe bizony bele lehet olvasni egy komoly demokrácia kritikát, tehát hogy a demokrácia intézményrendszere maga termeli ki ezt a struktúrát, hogy 4 évente, vagy még korábban újra választatják magukat emberek, és arra koncentrál, egy napra koncentrálnak. A választás napjára, aztán utána viszontlátásra. Az egész következő 4 év megint egy napról szól. Nem? Tehát, hogy ez a demokrácia kritika, ez milyen olvasat, amit én itt most megfogalmaztam? Tehát, hogy benne van? Én azt hiszem, hogy igen, benne van. Tehát talán ezt a szót így nem mondja, hogy a demokrácia hátulülő, de minden oldalról, ami ehhez tartozik, ami ehhez elvezet, azt szépen elmondja. Innen, onnan, tehát körbe rajzolja azt, hogy valójában, és hát még egy momentum azért, hogy ebben nem ő az első. Annak idején én meg is döbbentem, amikor nemrégiben ezt egy pár hónapja felfedeztem, hogy az nem olyan megdöbbentő, bár az is érdekes, hogy 1973-ban talán a Vatikánban, 73-ban már tartottak egy komoly konferenciát a környezeti kérdésről. 1973. 6. pár idején. És ami megdöbbentett az, hogy annak idején az új ember ezt lehozta vezércikkben a főoldalon, egy bőséges beszámolóval, és ami feltűnt, az pedig az, hogy ott 1973. a 6. pár idején nagyon határozottan a Pápai Tudományos Akadémia, és hát mondjuk úgy, hogy az egyház társadalmi tanításának az akkori aktorai, letették a voksukat egy világkormány szükségessége mellett. Igen, ebben is ez benne. És most ez Ferenc pápánál előjön. Ami viszont hát azért nem lehet olyan szinten, hogy mondjam, bázisdemokratikus, ahogy ezt ma elképzeljük. Na? Nagyon. Ugye vannak különböző modellek arra, hogy lehetne a demokrácia mellett, vagy akár vele párhuzamosan élő, hosszú távú, fontos, tehát általános konszenzus melletti elveket fenntartó valamiféle kontinuitást, vagy akár egy szakrális kontinuitást biztosítani vagy felépíteni, ugye ez a legklasszikusabb dolog, amit szoktak mondani ilyenkor a királyság, vagy a felsőház a parlamentbe, vagy de most ez a világkormány, ez különben nagyon érdekes, mert ugye a negatív utópiák is számos világkormányról számolnak be, tehát hogy ugye illetve az apokaliptikus leírások is. Így van, és ezt jó lenne egy kicsit körülbelül. Szóval ez egy nagyon érdekes... Riasztó volt, mikor ezt olvastam. Ez egy nagyon érdekes kérdés. Majdnem biztos, hogy egy világkormánynak a beiktatását, ami esetleg egyébként lehetne egy ilyen megoldás, annak valamilyen módon szakrálisnak kéne lennie, és valami komoly ellenőrzést kéne kapnia,
Szóval, hogy ez egy nagyon veszélyes terület. Én is azt gondolom, hogy nagyon veszélyes terület. Egyébként 6. Pál és Ferenc pápa között nem is nagyon jött elő ezzel így az egyház nyíltan, bár azért tudni lehet, hogy mondjuk azért 16. Benedek úgy körüljárta ezt a kérdést, tehát ő mérlegelte, de ő mondjuk nem volt ilyen belemenős, hogy most akkor mondjuk ő technikákat is mond, hogy ez hogyan jönne létre. Tehát a nemzetállamok delegálják. Az ENSZ-ben már van már egy ENSZ-ünk, amelyik ugye gyakorlatilag működésképtelen. Hát igen, tehát egy potensebb ENSZ, amiről itt Ferenc pápa gondolkodik. Mitől lenne potensebb? Hát valószínűleg egy más szervezeti felépítés, tehát nyilván nem lenne ez tehát most ugye mi történik, van a 10 erősebb kutya, aki ott ül az ENSZ-nek ebbe a biztonsági tanácsába, vagy hogy hívják, és akkor ugye hogyha egy valaki, ugye ezek gyakorlatilag folyamatosan hát egymást, mit tudom én, ugratják, vagy ezt hogy mondják? Szekálják. És gyakorlatilag működésképtelen. Néha elítélnek valakit nagyon durván, amikor már tényleg... Ez főtitkár kiáll és elítéli, és akkor... és akkor az dádá. De hát pont ugye a mostani menekült válság az egyik legszebb példája annak, hogy az ENSZ gyakorlatilag impotens. Én azt gondolom, hogy ezzel Ferenc pápa is tisztában van, pont azért próbál mindjárt néhány szempontot mellé tenni, hogy milyen ellensúlyokkal, stb. Tudjuk ezeket a dolgokat. Lehetne egy ilyet megvalósítani, viszont amire láthatóan eljut, az a következtetés, hogy a jelenlegi szinteken ezeket a problémákat nem lehet megoldani. Tehát, hogy muszáj valami módon egy magasabb szintű kiegyenlítésre, megegyezésre, igazságosságra, törekvésre eljutni a nemzetek között. Hát elég hosszan ecseteli az eddigi mondjuk klímaegyezményeknek a kudarcait. Teljesen nyíltan ír, hogy azok bizony, hát még Rióra is azt mondja, pedig azt ugye kvázi sikertörténetnek szokták emlegetni, hogy gyakorlatilag komoly ellenőrzés hiány ez befulladt. Tehát nem lett eredménye, nem lett igazán fogható eredménye. És hát tehát egy felelős ember nyilván tudja, hogy egy veszélyes terület ez a világkormány, de felelős ember azt is tudja, hogy nem lehet széttárt kézzel áldogálni ezen a ponton, ahol vagyunk, hogy hát sajnos ez nem megy, hát akkor az emberiség kísérletnek ugye vége. Tehát ez így nem vállalható. Tehát valamit lépni kell. És azért bennem az is mindig fölmerül, hogy ugye 6. Pál nagyon bízott az ENSZ-ben. Ő nagyon, nagyon szerette, nagyon szívesen elment oda, folyton igyekezett vele kapcsolatban lenni, üzeneteket küldött, és úgy bennem megvan az a gondolat, hogy végül is ugye azért a világnak jelenleg gyakorlatilag az egyetlen működő globális szervezete, most az ENSZ, amennyire működő, amennyire nem, de ezen kívül a katolikus egyház, amelyik egy egyszemélyi vezetővel rendelkezik. Tehát, hogy úgy mondjam, ha valakinek van tapasztalata arról, hogy lehet-e valamit elérni azzal, hogy megpróbáljuk hát egy szempontból irányítani az egész világra kiterjedő rendszert, akkor erről a katolikus egyháznak kell mondani. Akkor most úgy megy mindenki haza, hogy a katolikus egyház világhatalmi törekvése, ennek dokumentuma ez az enciklika. Miközben a hatalmat magát nagyon erősen kritizálja. Van egy nagyon határozott, erős vonal, amiről még nem volt szó, ez gyakorlatilag az erkölcsi megújulásnak a pontos leírás, hogy hogyan, tehát, hogy ez az egyes embereken múlik, és egy nagyon világos keresztény antropológia, amiből kiindul az egész. De hadd legyek megint ilyen kritikus a Szent Atyával, hogy halljuk az érveket, és világosan lássunk. Az a rendszer, amit bírálunk, egy rendkívül nagy energiaigény az, ami létrejött, és ez a fosszilis energiákra alapozódik. És ugye egy átállás egy olyan rendszerre, ami nem önpusztító, és akkor itt beszélünk ugye erről a fenntartható fejlődés eszméje, vagy ezekről, vagy megújuló energiák. Hát itt én szívesen láttam volna egy részletes, vagy pontosabb leírást erre, hogy hogyan is kell akkor elgondolni ezen túl az életet, hogy minden a kőolajra és a szénre alapozódik, meg a földgázra, ezek el fognak fogyni. Ezek az energiák, amiket ő emleget, ezek a megújuló, vagy napenergia, vagy tehát
Tehát ezek nem képesek azt az energiaigényt pótolni, ami most létrejött, amire az egész kultúránk alapozódik. Akkor hogyan kellene ezt elgondolni? Azt jelenti, hogy mi lesz ez az új energia, ami biztosítja. És még egyet hadd mondjak, van az I like Gement szám, ugye? Abban van nem tudom pontosan idézni, hogy a szarvasok, amikor az árvíz, az hogy van? Nem tudom, már régen írtam. Te tudod? Együtt leszünk, mint a gementi szarvasok árvízkor, még sosem volt nagyobb esély. We are the world. I like Gement. We are the... I have a chance, nem tudom. Tehát, még sosem, ez jutott eszembe, tehát, hogy itt akkora nagy a gond, és olyan súlyos helyzet áll elő, hogy ez összehozza megint az embereket. Tehát ez mint a szarvasok az árvíz idején. Tehát elfogy. Szerintem tehát most technikai oldalról kérdeztél tulajdonképpen rá erre a dologra. Tehát ez mindig egy ilyen visszás dolog, mert nyilván akinek tehát a különböző globális érdekszférák vannak, és ott, ahol bizniszt csinálnak a környezetvédelemből, ott rögtön megjelennek a környezetvédelem, vagy ezekre a zöld energiák melletti érvek, stb. Ugye most olvashatjuk, hogy az EU-ban már, mit tudom én, a napenergia előállítása az lassan olcsóbb lesz, mint az atomenergia, stb. Tehát vannak erre ilyen, ez egy ilyen technokrata válasz volt, amit mondtál, tehát hogy vannak erre biztató jelek, meg tehát valószínűleg egyébként a jelenlegi energiafogyasztási szint, amelyik ugye folyamatosan növekszik is, úgy, hogy egyre többen kapcsolódnak be ugye a fogyasztói társadalom, vagy szeretnének bekapcsolódni a fogyasztói társadalom magasabb régióiba, ez fenntarthatatlan. Tehát, hogy erre valószínűleg valami olyan elképesztő technológiai újítás kell, mint a magfúzió, vagy valami olyasmi, ami egyelőre utópia inkább, bár vannak biztató jelek ott is. Az biztos, hogyha azt a pénzt, amit elköltenek mondjuk a szokásos, hagyományos iparágokra, mint a fegyveripar, meg ezekre, azért, hogyha mondjuk a kutatásra, az oktatásra és ezekre a területekre költenek, akkor sokkal gyorsabb lenne ez a folyamat valószínűleg. Nem tudom pontosan. Már az a folyamat, hogy ez a technológiai váltás, ez a zöld energiáknak az elterjedése, megszületése. Én azt gondolom, hogy nem lesz erre idő. Tehát én azt gondolom, hogy ez a... Tehát, hogy nyilván van pozitív forgatókönyv is, nyilván most be kéne kopogtatni a különböző titkosszolgálatokhoz, meg az ilyen laboratóriumokban, ahol lefuttatják ezeket a negatív vagy pozitívabb utópiákat, és nyilván van egy csomó minden modell, amit végig lehetne gondolni, de valahol nem itt van a megoldás szerintem. Igen, én is azt gondolom, hogy most kicsit úgy kérdeztél, ahogy ahogy a riporterek szoknak, igen, meg ahogy sokszor hétköznapi emberként kérdezünk. Most tartottam rekollekciót papoknak erről a témáról, papok körében is. Én találkozom ezzel, hogy hát szépeket mond a pápa, de ő nem tudja, hogy mi van nálam Nemes Rempe-Hollóson a plébánián. És erre én most azt mondtam a rekollekción a papoknak, hogy atyák, a pápát nem azért tartjuk, hogy megmondja, hogy a Nemes Rempe-Hollósi plébánián most merre tekerjük a fütésgombot, és nem is azt kérjük tőle, hogy olyan dolgokat mondjon, amitől garantáltan nem lesznek álmatlan éjszakái a Nemes Rempe-Hollósi plébánia pénztárosának. Tehát neki nem ez a dolga. Aztán a második, tehát én azt gondolom, hogy ezt, hogy most hogyan alakul át, és melyik technikát részesítjük előnybe, ezt jó, hogy nem mondja meg, mert ezek is hétről hétre, évről évre változnak az ezekre vonatkozó előrejelzések, és hogy mondjuk a napelemeknek van egy olyan összetevője, amiből most nemrég kiderült pár éve, hogy marha kevés van a Földön abból az anyagból, és tulajdonképpen annak a kibányászása meg komoly ökológiai gondot okoz. Tehát magyarul újra kéne gondolni az egész napelem ügyet, hogy miből tudunk jobb és fenntarthatóbb napelemeket csinálni. De van egy magyar ökológus, Gyulai Iván,
meglehetősen egyébként marxista szemléletmódú, nem marxista, egyáltalán nem balos, de a szemléletmódja olyan, hogy a pénz az teljesen fölösleges, és ilyesmiket mond. Nagyon őszintén és komolyan csinálja, amit csinál, fönt a Borsodban valahol Gömörszőlősön egy picike faluban próbálják gyakorlatban megvalósítani azt, tehát a fenntarthatóság, stb. És őneki van egy könyve, az a címe, hogy a biomassa dilemma. Nem hosszú, egy nagyon vékony kis könyv, de nem ajánlom annak, aki nem igazán érdeklik a témáért, mert tele van statisztikával, táblázatokkal, számokkal. Tehát ő ökológus, tud számolni, ismeri a szakmája szabályait, és ő nekiállt, és utána ment mondjuk ennek az egész bioüzemanyag kérdésnek, hogy most akkor megoldás, vagy nem megoldás energiafüvet termelni, stb. Minden részletének utána ment, a legkeményebb buldog következetességgel, a legutolsó következtetést is tovább számolta, és rákérdezett, hogy de akkor ettől függ-e még valami, és van-e valami hatás? Tehát ezen a kis könyvön keresztül ilyen vas következetességgel végignézi, hogy igazak-e azok a válaszok, amelyeket ebben a témában adunk. És az utolsó mondata a könyvnek így hangzik, azt mutatja ki, hogy nem. Tehát, hogy nem jó semmire ez az egész bioüzemanyag dolog valójában, és hogy környezeti veszélyt okoz, meg társadalmi veszélyt. És az utolsó mondata a könyvnek, azt szerintem azt ki kéne írni valahol magasra így az ország fölé. Azt mondja, hogy nem úszhatjuk meg energia igényeink visszafogását. Pont. Tehát, hogy valójában nem a jelenlegi életszínvonalunk fenntartásának a valamilyen ravasz más megoldása az, amin gondolkodni kell. És ezt nagyon mondja a pápa itt. Tehát erről végigbeszél a dokumentum, hogy vegyük már észre, és vegyük tudomásul, hogy nem fenntartható, és nem tisztességes, és nem igazságos, hogy az a pénz, amiből felső voltában el kéne látni 200 000 embert mondjuk még ivóvízzel a Szahara szélén, az itt van az én zsebemben. Tehát, hogy itt Európában a mi zsebünkben. Ez egyszerűen nem tisztességes. És ezt lehet csűrni, csavarni, hogy de nekünk sose volt gyarmatunk, felső volt meg más se, meg lehet mondani, hogy de nem is mi hoztuk el onnan azt. De meg hogy mi is rosszul élünk, na ezt nagyon szeretem aztán a magyar közgondolkodásban, hogy mi is olyan rosszul élünk. Hát, mi az, hogy olyan rossz? Tehát amilyen különbség van Svédország és mi közöttünk, az nem látható felső voltából ez a különbség. Egyszerűen nem látható az a különbség. Tehát annyival nagyobb a köztünk és a harmadik világ országai között a radikális különbség. És akkor, hogy mit mond erről az egészről igazában, erről a konkrét kérdésről mi az ő megfogalmazásmódja, a pápáé, 223-as pont, azt mondja, a szabadon és tudatosan megélt mértéktartás felszabadító. Ez a válasza. Én is ezt a megoldást akartam javasolni. Akkor egyetértek. Igen, az aszkézisről beszél, és figyelmeztet is arra, hogy tehát az aszketikus hagyományt föl is villantja, szerzetességről beszél. Szerintem egyébként az nem egészen stimmel, hogy amit mond, hogy a városból 4. században a dekadens városokból kimenekültek a sivatagba, mert nem ezért mentek ki. Nem tudom, hogy miért a tanácsadók ezt miért nem javították. Ez egy régi tézis a monaszticizmus történetével kapcsolatban, de nem azért mentek, hanem azért, mert a jézusi parancsokat akarták megvalósítani, de erre hivatkozik, tehát amit mondatok. De az előbb azt mondtad, hogy ilyen, neked inkább a végre vonatkozó jóslatod az pessimistább, tehát hogy itt ez nem lesz megoldva. És én azért gondolom ezt, ez a dalogban is benne van. Én azért gondolom ezt, mert tehát hogy alapvetően ami mozgatja jelen pillanatban az embereket, az pontosan a fogyasztásnak mondjuk ez a csimborasszója, és annak a különböző fokozatai. Tehát amikor az Orbán kormány bevezette volna az internet adót, az volt az első látványos, egy olyan generáció a napi táplálékát vette volna el egy olyan generációnak, amelyik ezt veszélyeztetve érezte, és abban a pillanatban azt mondták, na ezt nem. És bármi ilyet egy politikus megpróbálna bevezetni, az azonnal megbukna. Mindegyik. És ugye visszatértünk ahhoz a problémához, tehát, hogy ezt egyszerűen nem lehet azt mondani, hogy figyeljetek, most fogyasszatok kevesebbet, éljetek úgy annyiból, amennyi elég, de nem többből, és stb. Tehát, hogy alapvetően a szabad idő eltöltése az másról se szól, csak pazarlásról.
az, hogy röpködnek az emberek össze-vissza a földön, stb. És ragozhatnám. Tehát, hogy ezek ilyen olyanok, tényleg egy picit azt érzem, mint amikor az ősszel az utolsó köröket futják a darazsak, tudod, mert úgyis mindjárt elpusztulnak. Most tehát azért mondtam, hogy dologban is ez van benne, ugye, tehát van az, amikor végén mindenki összejön, és akkor még eléneklik, meg felhangosítják tekert fel a volumét. Ez ahogy valaki írta a dalaidról, hogy ez az András evangélium. Az egy ilyen apokaliptikus véggel. Igazából sokféle Én szerintem a legvalószínűbb koreográfia, ami jelen pillanatban várható, az van az Ülbecknek valamelyik regénye, nem ez a mostani, hanem egy 2 vagy 3-mal ezelőtti. Ez szerintem nem olyan jó ez a mostani, nem tudom mennyire ismerik vagy ismeritek. Ez arról szól, ez egy ilyen negatív utópia, és arról szól, hogy akiknek így futja a technológiára, tehát hogy összeszűkülnek egy picit, mint a középkorban, hogy tudod, vannak a védett városfalak, a gazdagabbak, a tehetősebbek, azok megvédik a teritoriumaikat különböző kerítésekkel, nyilván nem 4 méteres, hanem magasabbakkal, stb. És akik kívül rakadnak, azok pedig hát egy ilyen nomád, nem, az még pozitívebb az értelem, inkább úgy mondjam barbár módon így ilyen, tudom én, egy ilyen furcsa anarcho-szindikalista köztesebb, vagy egy Mad Max-es, ilyen tudod, hogy így a maradékot így hasznosítva még, ami van, azt így azzal így el lesznek egy darabig, közben nyilván ott háborúznak, stb. Tehát, hogy ez a legvalószínűbb egyébként. Tehát, hogy valószínűleg nyilván arra fognak hivatkozni, hogy a kereszténység vagy a nem tudom, utolsó bástyájaként őrizzük a hagyományt, és akkor itt el kell zárni azokat, akik nem tudom. Tehát, hogy ezek tulajdonképpen most is... Ez most a 6. történik. században körül. 6.-7. század az ilyen volt. Igen, és tulajdonképpen valami ilyesmik lesznek ilyen civilizációs szigetek, ahol ez a fajta fogyasztói társadalomnak a verziói így megmaradnak, különböző verziói megmaradnak, és nyilván ezek majd megpróbálják birtokolni az erőforrásokat, és lesznek a kívül rekedtek, a hálóták. Most akkor az optimista vég. Amikor itt a 6. fejezetben arról beszél a pápa, hogy de hát akkor még végül is milyen irányba kéne elindulni, akkor ő is mond ilyen Andrásszyhoz hasonló elég apokaliptikus dolgokat. A 204-es pontban azt mondja, hogy ha ez az embertípus, most sejtjük, hogy melyik, ugye ez a fogyasztói, kerül túlsúlyba egy társadalomban, a szabályokat csak annyiban fogják tiszteletben tartani, amennyiben nem ellentétesek saját igényeikkel, ezért ne csak rettenetes éghajlati jelenségek eshetőségére vagy nagy természeti katasztrófákra, hanem a társadalmi válságból fakadó katasztrófákra is gondoljunk. De, következő pont, nincs minden veszve, és szerintem ez egy nagyon szép mondat, és igaz, de nincs minden veszve, mert az emberek, akik képesek végletekig lealacsonyodni, képesek felemelkedni is, újra a jót választani és megújulni, minden rájuk erőltetett mentális és társadalmi korlátozás ellenére. Képesek, és nincsenek rendszerek, amelyek teljesen kiirtanák a jóra, az igazságra és a szépségre való nyitottságot, sem azt a válaszadó képességet, amelyet Isten folyamatosan bátorít az emberi szív legmélyén. Tehát van azért itt egy, én azt gondolom, hogy nem csak kötelező, hanem az ő tapasztalatából és a szegények között megélt tapasztalatából falkadó egyfajta józan antropológiai optimizmus. Tehát, tehát nem egy végletes és indokolatlan antropológiai optimizmus, hanem az a katolikus egyházra jellemző, hogy tudunk az eredeti bűnről, de tudunk az ember még eredendőbb jóra rendeltségéről és jóra teremtettségéről is. És itt már ő felhozza ugye a művészetet és a szépséget is, hogy vannak olyan jelek, amelyek azt mutatják, hogy a végsőkig érdemes az embert a jóval megkínálni, mert fogékonyság van benne rá, és vágyik rá. Van itt a közelben egy olyan hely is, ahol arról beszél, hogy nagyon jól látni, hogy azokban a társadalmakban, amelyeknek a legnagyobb változást kéne az életformáikban végrehajtani, hogy azokban a társadalmakban a fiatalok körében nagyon nagy a készség sokszor, és bátran cselekszenek az ökológiáért, csak azt mondja, hogy annyira erősen fogyasztói
kultúrával áltítatott környezetben nőttek föl, hogy egyszerűen nem jutnak túl bizonyos határokon. És ezért, és akkor ott annak az a vége, annak a gondolatmenetnek, hogy tehát nevelési kihívással állunk szemben. És mondanám én, hogy nevelési és önnevelési kihívással állunk szemben. Igen, köszönöm. Én most azt javaslom, hogy tekintve az időkorlátokat, hogy egy picit váltsunk, tehát az enciklikától, hogyha András egy témába vágó dalt vállalt, hogy elénekel nekünk, de ez sem feltétlen a legoptimistább verzió, ez az talán. Lehúztad? És aztán utána egy picit még személyesebb beszélgetés lehetne, már rövidebb. Nem tudom, hogy van fölhangolva. Csak egy hanguló. Bocsánat, mindjárt össze kell raknom, még nem egyszer, a lámpaláz és a szöveg is. Semmi gond nincs. Dolgoznak, vagy a szöveg tudás egymás ellen dolgoznak. Szóval... Meg. Hiroshimát elhagyják a pilóták, villogó Audikkal itt megy át a vidékünkön a fontos ember. Miért kéne gyűlölni? Gyűlölni nem kell senkit, nem tudják, mit cselekeznek. Ez egy ilyen környék, örüljünk még, hogy keresztül merészkednek rajtunk. Mint a sámfákon a cipők a temetőben, úgy a lelkek, mint a hús a zsír alattul, termed meg a lehellek. Ide már nem kell senki, azt lehelli a táj, mégis el fogják lepni, másoknak is muszáj lenni valahol. Vajon most hol lehetnek, még magába hablatyol, könnyen elkevered az ember össze-vissza, és ott találja magát. Valami idegenben simán megölhetnek, simán megérdemlem. Hiroshimát elhagyják a pilóták, villogó Audikkal itt megy át a vidékünkön a fontos ember. Miért kéne gyűlölni? Gyűlölni nem kell senki, nem tudják, mit cselekeznek. Ez egy ilyen környék, örüljünk még, hogy keresztül merészkednek rajtunk. Dermesztők, dermesztők. Ez lett volna. Köszönöm. Sok benne az akkord, és elfelejtem. Nem baj, ez nagyon jó volt. Köszönjük szépen. Azt te tudtad, hogy a szövegeidből lelki gyakorlat is született már? Te mondtad. Na de ez hogy néz ki? Mi ez, hogy egy lelki gyakorlat? Hogy... Bocsánat, de igazából azt gondolom, hogy csak egy ilyen szó, azt gondolom, hogy egy jó pedagógus, vagy egy jó lelki gyakorlatvezető, tehát aki fiatalokhoz szól, az általában nyilván keres olyan pontokat, ahol a fogódzókat, ahonnan el lehet indulni, mert bizonyos értelemben minden ugyanarról szól, tehát bármiből el lehet indulni, főleg, ha annak van
Nyilván az én szövegemnek van egyfajta ilyen olvasata. Tehát lehet ezt így nézni, de szerintem majdnem minden dalnak van, és főleg hát azt remélem, hogy lehet mondani, hogy a jobb daloknak, vagy a kevésbé rosszaknak. De Oravec Nórának is van ilyen olvasata, tehát abból is el lehet indulni. Tehát, vagy egy csomó mindenből el lehet indulni, és hát nyilván ebben a helyzetben én valahogy így magyarázom ezt, hogy ez... Azért nevetek, mert ezt a nevet valamikor hallottam, és azt sem tudtam kis, és utána néztem, és most már tudom, hogy miről beszélsz. Hát nyilván, ugye azt akarom mondani, hogy annak is van, tehát ugye, hogy vannak ezek mint a Paulo Coelho, meg ezek a divatos ilyen kicsit ezotériába hajló, kicsit ilyen nesze semmi fog, meg jól ilyen kvázi bölcsességek, amik általában nekünk van egy ilyen paródia szövegünk, amelyik ezt figurázza ki mindjárt idézem, azt mondja, hogy ilyen rap, mert a rapbe is divatos most ez. Mindjárt eszembe, az érzés és az érzelem kéz a kézbe járnak, a világ összes problémái nekem nagyon fájnak. Nem mondd azt, hogy igen, mondjad azt, hogy minden oké, legyen a világ a kis cicáké. Tehát ezzel nagyjából erre gondoltam. Ez kis csillag? Igen, tehát akkor hogyan volt ez vagy hogy használod te az András szövegeit? Ehhez így előjáró először az, hogy nem tudom, hogy éli meg valaki, hogy ha azt hallja, hogy használják a szövegeit. Jó, én azt gondolom, hogy ezek használati tárgyak, tehát használatra való. Tehát, hogy... Csak előzetesen hadd mondjak egy nagyon friss élményemet, csak úgy általánosabban erről, hogy művészet és lelkipásztori megközelítés. Most volt az Ars Sacra hét, ugye a keresztény, vagy hát ilyen vallásos művészetek hete, és akkor Budaörsön, ahol ugye most kisegítőként lelkipásztorkodom, ott nyílt egy kiállítás, 4 helyi, vagy helyben alkotó, vagy valahogy oda kötődő művész csinált egy ilyen kiállítást, aminek van egy ilyen transzcendens vonatkozása, tehát valamiképp szakra. És megkérdezték, az egyikük megkérdezte, hogy megnyitnám-e. Hát mondtam, jó, hát persze szívesen megnyitok egy kiállítást, még ugyan ilyet nem csináltam, de hát ezt is kell valamikor, és akkor mikor aznap délelőtt már úgy körülbelül készen volt a kiállítás, akkor elmentem, és hát egy órát ott el voltam, egyikükkel beszélgettem is, hogy mégis mik ezek, nem tudom, de tényleg egy olyan barátságos kiállítás volt, meg ugye azért művészi értéke is tényleg. És hát eltöltöttem ott egy órát, hazamentem, és hát írtam egy szöveget. Hát mondtam, vegyük ilyen bölcsészre a figurát, hogy hát hogyha a kiállítás megnyitó, akkor legyen olyan, mint egy kiállítás megnyitó, és akkor este elmentem és elmondtam. És hát nagyon aranyos volt a dolog, mert a budaörsi művészek így elkezdtek körém így rajzani, nagyon kedvesen, meg tényleg nagyon hálásak voltak ezért, és én azon gondolkodom, hogy mi ez a jelenség. És aztán lassan rájöttem, és akkor az egyik szöveget jutott eszembe, hogy az emberek megértik, ha nem szeretik őket, a művészek meg szeretik, ha megértik őket. Tehát, hogy igazából egyszerűen arról volt szó, hogy hát én automatikusan, ezt utólag reflektáltam csak rá, én amikor délelőtt a kiállítást megnéztem, hát én elmélkedtem rajta. Hát egy pap, ugye, azt csinálja, bármin. Elmélkedtem, és az elmélkedés eredményét leírtam. Na most ez művész szemmel nézve egy megértő szöveg volt. Tehát ők nagyon aranyosak, mind azt mondták, hogy ezt a szöveget, hát ezt ők szeretnénk megkapni. Ez a kifejezés, hogy szöveg. Tehát valamiképp, és pont azt láttam ott is, hogy a művészetben, tehát a művészet valamiképp ugyanúgy a szakrálisban gyökerezik, és a transzcendens felé szükségképpen nyitott, mint ahogy a hit, a vallás ezen a, nem biztos, hogy ezen a pályán próbál mozogni, de két pont között. Tehát a bennünk gyökerező szakrális iránti nyitottság és az elérhetetlen transzcendens. Na, tehát, hogy ez az, amit itt is láttam, és hát amikor annak idején Dunaújvárosban káplánként a ifjúsági csoportban, van itt abból egy valaki egyébként, az ifjúsági csoportban páran mondták, hogy megyünk Kispál koncertre, nem jössz? Mi az a Kispál? Pontosabban már előtte pár évvel láttam egy plakátot, a Naphoz Holdalnak a plakátját Pécsieknek a kollégiumi szobájába Budapesten, meg is néztem, hogy mi ez, jó, hát megjegyezzük, de ennyi. De és akkor a Dunaújvárosi fiatalok, hát menjünk el, nézzük meg. És akkor elmentem a koncertre, és akkor az élményem volt, hogy na de ezek mondanak valamit. Tehát, hogy itt van valami
üzenet. Vagy szóval valami olyasmi, amiről lehet beszélgetni, és akkor utána hát kérdeztem, hogy nektek ez mit jelent, és akkor beszélgettünk. És akkor kérdezték ők is, hogy és neked ez mit jelent? Hát akkor emlékszem, hogy az egyik első ilyen élményem az volt, hogy a Húsrágó hídverőben ott van az a két sor, hogy de kell egy rendszer, ami nem mozog, és megígérte anya is, hogy megkapod. Mondtam, hogy így nekem még a filozófiai istenkérdés senki össze nem foglalta. Ilyen röviden és eklatánsan, úgyhogy mondom, ez így meg van mondva. Most erről többet nem kell beszélni, mert ez össze van foglalva. A filozófia oldal és a tradíció oldala. És aztán ugye akkor már úgy követtem a dolgokat, és amikor megjelent a Bandia hegyről, akkor ott egyszer csak elém jött ez a sor, hogy a furúj, amikor kértelek Isten, hogy furujász, ha te vagy, köszönöm minden, és akkor ugye bennem megmozdult a lelkipásztor, hogy ez egy Isten élmény, tehát ez messziről szaklik, ezt nem lehet eltagadni, és akkor utána volt egy nagy, évekkel később a Bárkában ketten beszélgetettek a Cseh Tamással. Volt egy ilyen Szörnyű es volt szerintem. Fantasztikus est volt, és ott elárultad. Megnyugodhatsz végre 10 év után. Igen, hát nem az, például Tamás, hát egy csodálatos ember, meg hát egy elképesztő előadó, de hát képzeld, próbáltunk délután minden egész jó. Mi megtanultunk pár csetanszent, és megbeszéltük, hogy ez így lesz, úgy lesz, amúgy lesz, és mindent elrontott. Tehát amit lehet, mindent. De nagyon aranyosak voltatok ketten. Szóval tehát a benyomás az nagyszerű volt, és ott a mítoszról volt szó, és akkor arról kérdezgetett ott most minket valaki, hogy mondjatok az életetekből valami mítoszt, és akkor ott elmondtad ennek a forrását, vagy ugye a hátterét, és akkor mondtam, hogy na, akkor így most ez nekem megvan. Na most ez a lelki gyakorlat ügy, ez pedig úgy történt, hogy meghívtak az egyik egyházi iskolába lelki gyakorlatot tartani ilyen harmadik osztályosokhoz, fiúkhoz. És hát gondolkoztam, hogy mivel lehetne indítani, mivel lehetne az első belépést azt az ő világukban megtenni. És akkor az úgy körvonalazódott, hogy harmadikos gimnazisták, hát mármint ez a régi rendszer szerint, ugye most azt, hogy hívják, 11. vagy valami ilyesmi. És hogy hát az önazonosság, ugye ez ott abban a korban nyilván ez egy fontos kérdés, megtalálni a saját önazonosságot, nem tudom mi, és hogy lehet jó irányba elindulni a saját önazonosságom megtalálásába, vagy pedig tévútra menni. És ahogy ezen gondolkoztam, akkor így beugrott a Forradalmár, amelyik ebben az olvasatban, és nem akarom rá kényszeríteni a koszorús költőnkre, aki gondolta a fene, de ebben az olvasatban, ahogy én ott ezt végigvettem, ez arról... Ki ismeri, a Forradalmár, ugye nem éneklem el, de tehát, hogy tehát azzal kezdtem, hogy ezt most olvassuk, vagy hallgassuk úgy, hogy ez arról szól, hogy elfogadom-e azt a képet, amit a világ lát belém, és akkor azzá alakulok, vagy pedig én akarok az lenni, akinek értem magam. Tehát ez a kilöktek az útra, ez most értettem meg, hogy ez egy heideggeri kifejezés, ez a világba való belevetettség. Pontosan. Hát figyelj, kilöktek az útra, az autó rám dudált. Jó helyre jöttem. Nem is hitted, mi? És hát akkor ott lejátszottam ezt a számot, és akkor ott aztán elkezdtünk erről ottan beszélni, és ez úgy délután kezdődött a lelki gyakorlat, és akkor este, mikor vége volt a programnak, vacsora után, visszamentem a szobámba, és akkor hall kopogás, Laudetur Jézus Krisztus, így benéz 4-5 fiú, hogy lehet az atyával beszélgetni? Tehát gyertek be, és akkor bejöttek, és tehát egy ilyen teljes áhítat volt a szemükben, nem a lelki gyakorlat miatt, hanem a lovasi szöveg miatt. Tehát, hogy ezzel indult, és hát 3 órát ott elbeszélgettünk mindenről, a világ összes dolgairól, mert megvolt egy ilyen bizalmi alap, hogy azt hallgatja, ami nekünk tetszik, és hogy arról mondott van, és nem is gondoltuk, hogy ebben ez is benne van. Tehát én azt hiszem, hogy ennek nem egy ördöngőség, egyszerűen annyi, hogy annak a kornak, annak a korosztálynak ez egy ilyen
Tehát ezek a szövegek, ezek a dalok valamiképp segítették az önmagára való rákérdezését. Tehát nekem ez a koncepcióm egyébként, hogy az ifjúsági lelkipásztorkodásban mondjuk egy ilyen 12-14 éves kor után már nagyon nevelni nem lehet. Tehát azt már nem lehet, hogy én most megnevellek téged, és átadok neked tartalmakat, meg tradíciókat. Amit lehet csinálni még, az, hogy most jó értelemben véve nevelni, tehát segíteni, formálódni az alakuló embernek a saját magára vonatkozó belső kérdéseit. Tehát megtanítani jól kérdezni. Mellesleg, ezt most csak zárójelben mondom, hogy szerintem a lelkipásztorkodásunknak egy súlyos tehertétele és tévútja, hogy nagyon sokszor az egyházban megpróbáljuk kiiktatni a kérdéseket, tehát hogy ne kérdezzenek, hanem csak fogadják el a választ, miközben a legfőbb feladatunk az lenne, hogy örüljünk a kérdéseknek, és hozzuk elő, tehát tanuljunk, tehát legyünk boldogok, hogyha kérdeznek, és segítsük a kérdéseket kibontakozni. Na, és akkor tehát azt gondolom, hogy itt is ez történt, hogy ezek a szövegek ott egy több generációnak segíthettek valami módon a saját kérdéseit kikristályosodottabbá formálni. És akkor ebbe a folyamatban lehet akármelyik oldalról. Tehát szerintem egy pszichológus ugyanúgy be tud valahol csatlakozni ebben, mint egy lelkipásztor, hogy akkor nézzük, hogy formálódik benned a kérdés. Most azok, akik éppen ebben a 14-15 éves korban vannak, ők már nem ismerik. Nem igazán ismerik a te dalaid. Hát, tehát ők a kis grófón fognak majd. Nem, mindig lesznek olyasmik, mint valószínűleg, mint olyan funkciójú zenekarok, mint a Kispál volt. Hát ez tulajdonképpen pont erről beszélgettünk is. Igazából, hát a Kispál se volt ilyen fősodrú zenekar soha, tehát nem volt, de ez egy nagyon más generáció, más generációk voltak, tehát pontosan az volt, hogy mivel a popzene hagyományosan Magyarországon először tiltott gyümölcs volt, utána pedig egy jó része tiltott, utána kellett járni, tehát volt egyfajta ilyen kis önképzőkör jellege ezeknek a mindenkori kereskedelmi rádiós popzene melletti popzenéknek. Volt egyfajta ilyen, ez a klasszikus, ahogy József Attila ugye mondja, elvegyültem és kiváltam. Ez miről szól? Ez arról szól, hogy van egy közösség, amiben valamilyen módon megfogalmazott, hogy te ki vagy, mert valószínűleg ebbe a korban nem tudnak ilyen adekvát, ez vagyok én, hanem azt mondják, hogy én ilyen vagyok, szerettem a Kék Színt és ezt a popzenekart. És utána jön az, hogy kiválni. Tehát utána ez segít ahhoz, hogy valamilyen módon egy kis közösségbe átvészeld ezt az időszakot, és akkor utána jön az, hogy ez pedig én vagyok. És valószínűleg a popzenének mindig is ez volt a funkciója. Tehát a jobb popzenéknek biztosan. És hát most pont beszélgettünk erről, hogy hát én most 48 éves vagyok, az tök béna lenne, hogy most 16 évesek egy 48 éves bácsira ott ugrálnak, és valószínűleg ez nem így működik. Az utolsó néhány évben ez abszolút tehát a Kispálnál nagyon szépen, nem is értettük, hogy még már ilyen 31 néhány évesek, 40 évesek voltak, mindig jöttek a 10 évesek, mindig jöttek, és újak, és ez megszűnt. Tehát persze vannak fiatalok, akik tudnak róla, meg mit tudom én, de nem látványos. De alapvetően a rockzene, alapvetően a gitárzenének öregszik a közönséget. Tehát pont tegnap a Rock Marathon főszervezőjével beszélgettem, ugye a Fishing és a Rock Marathon összedolgozik egy-két dologba, hogy ne bántsuk egymást. És ő mondja, hogy a Fishing korosztálya, amelyik egy jó 10-essel idősebb, mint mondjuk az átlagos magyar fesztiváloknak a korosztálya, annál is idősebb a Rock Marathon. Tehát, hogy metalnak egyáltalán nincs utánpótlása, vagy az ilyen keményebb gitárzenéknek. Most, tehát most ebben nem megyek bele, a lényeg az, hogy mindig lesznek ilyesmi zenekarok, vagy olyan funkciói zenekarok, szerintem, mint amilyen a Kispál volt. Tehát mindig tudnak a lelkivezetők, vagy akár a pedagógusok, vagy az irodalomtanárok majd példákat hozni a fiataloknak, amire azt mondják, na, tanár úr ismeri ezt micsoda normális csávó lehet ez, hogy azt gondolom, hogy ez a dolgok rendje. Ja. Megjegyzem azért, hogy egyébként főiskolai tananyag is vagy, azt jól tudod, mert amikor a Népegyházról van szó a Szapiencia főiskolán, arról, hogy a Népegyház egy keretet rajzol az ember élete köré, és akkor azon belül minden rendben van, akkor erre a rezervátum, a
Hát az mondjuk egy nagyon ez nagyon röviden összefoglalt és jó példa. És ez meg azért abban a generációban még ez úgy veszem észre, hogy hat. Tehát a jelenlegi főiskolásoknál még van valami visszhangja annak, hogy... És egyébként nem csak azért, mert hogy há-há kispál, hanem azért, mert szerintem ez nagyon fontos, hogy nem mindig csak az okoskodás oldaláról közelítsük meg a dolgot. Tehát, hogyha annak az okos szövegnek még dallama is van, akkor már két oldalról érkezik el az embernek a tudatához. Tehát már nem egyirányú, már nem csak ráció és érv. Köszönöm szépen. Én úgy érzem, hogy itt most, ha nektek nincs esetleg egymáshoz kérdésetek, például én tőlem mindig azt meg szokták kérdezni, hogy mikor kiderül, hogy valamilyen van, és szerinted mi az, hogy húsrágó hídverő? Tehát ilyen típusú kérdésed, ha nincs, akkor én ezt a mai estét nagyon nagy hálával, köszönettel lezárnám, és mivel ez nem egy szabad egyetem, nem adok szót így nyilvánosan a jelenlévőknek, ezért már eleve elnézést kérek, de ez egy beszélgetés, erre hívtuk önöket. Nagyon köszönjük, hogy eljöttek, és elárulok egy titkot, hogy Mário most volt nem régiben 50 éves, tehát fél évszázados fennállásod alkalmából Isten éltesse. És András életében is fontos események történtek, és mi azóta személyesen nem is találkoztunk, úgyhogy most gratulálok. Ez egy házasságkötés volt. És akkor köszönjük szépen, mi még egy picit itt vagyunk, hogyha valaki szeretne személyesen beszélni, de így most már akkor lezárnám az estet. Köszönjük szépen. Mikrofonba várnak.